Beszéljünk a hőkamera céltávcsövek csúcsáról, a Nocpix családról. Hogy kinek ajánlom a Nocpix sorozatot? Nos, annak, aki a csúcsok csúcsát keresi. A csúcsok csúcsát termikus érzékenységben, szenzorfelbontásban, képminőségben és az okos funkciókban, mint például az ocular zoom vagy a balisztikai kalkuláció. Beszéljünk egy kicsit a részletekről. Első blikre is tisztán látszik, hogy ez egy prémium kategóriás távcső, ami bármilyen puskán fantasztikusan jól fog kinézni. Nem spóroltak az anyagminőségen, nem spóroltak a dizájnoláson, ez egy gyönyörű szép céltávcső. Sokszor szoktunk beszélni a Nocpix képminőségről, az Ace sorozatnak a képe már szemet gyönyörködtetően szép, iszonyat részletes, előfordul, hogy a lesen csak a kijelzőt bámulom, és nem akarok lövést tenni azért, mert egyszerűen csak élvezem a látványt. A Nocpix képminőség 4 darab fő összetevőből tevődik össze. Az első az a saját gyártású és egyedi fejlesztésű kiváló minőségű hőszenzor. A következő a kamerának a 15 millikelvines termikus érzékenysége. A harmadik az a Reality Plus saját fejlesztésű AI alapú algoritmus, képfeldolgozó algoritmus, illetve a negyedik az a képfrissítési ráta, ami a 35-es és az 50-es modelleknél 60 Hz, és a 60-as modellnél idézőjelben csak 50 Hz-es. A képfrissítési ráta akkor fontos, amikor gyorsabban, a megszokottnál gyorsabban húzzuk a puskánkat, és ilyenkor nagyon szép, nagyon sima és nagyon fluid képet fogunk kapni. A Nocpix sorozatot leginkább az okos megoldások miatt szeretjük, azon túl, hogy milyen szép a képe. Az első ilyen az ocular zoom, ami 1-től 3-szoros fokozatmentesen állítható. Ez egy optikai nagyítás, amivel fel tudjuk nagyítani a képminőség romlása nélkül a kijelzőnket, és így még távolabbra is el tudunk látni. Az ocular zoom mellett megkapjuk a piacon elérhető legkisebb fizikai méretű lencsébe integrált távolságmérőjét, ami 1200 méterig mér, és egy páratlanul pontos és precíz balisztikai kalkulátorral is párosul. Erről készítettünk egy videót a Gyarmatpusztai lőtéren Pintér Ricsivel, nézzétek meg, YouTube-on elérhető. Még egy pár gondolat az apróságokról. Egy beépített és egy cserélhető 18650-es akkumulátor hajtja a készülékünket, így soha nem kell aggódnunk, hogy vadászat közben cserben hagy vagy lemerül a készülékünk. Továbbá ez 30-as tubus, illetve az 50-es, a Nocpix Ace H50R elérhető Zeiss belső sínes kivitelben is, úgyhogy végre valahára hosszú idő után van egy sínes hőkamera céltávcsövünk is, és ami nagyon fontos, hogy a vásárlás után, hogyha beregisztráljuk a Nocpix oldalán a készüléket, szintúgy 3+1 év átfogó gyártói garanciát kapunk, 10 évet a szenzorra. Ti milyen hőkamera céltávcsövet használtok? Írjátok le kommentben.